A nemek szétválása. A továbbiakban az emberiségfejlődés olyan régi időszakába nyúlunk vissza, amikor a Föld lakossága még egynemű volt. Aztán elmondjuk, hogyan jelent meg a két nem. Bármennyire különbözött is a jelenlegitől az ember alakja azokban a régi időkben, amelyeket az Akasha krónika előző kivonataiban leírtunk, ha még messzebbre visszamegyünk az emberiség történetében, még sokkal eltérőbb állapotokat találunk. Mert a férfi és női formák is csak az idők folyamán jöttek létre egy régebbi alapformából, amelyben az ember sem férfi, sem nő, hanem egyszerre mind a kettő volt. Aki fogalmat akar alkotni ezekről az ősrégi időkről, annak persze teljes mértékben félre kell tennie a szokásos képzeteket, amelyeket a maga körül látottakból meríthet. Azok az idők, amelyekben most visszapillantunk, valamivel annak a kornak a közepe előtt voltak, amit az előző fejezetekben lemúriai kornak neveztünk. Az emberi test akkor még lágy, képlékeny anyagból állt, csak úgy, mint a Föld egyéb képződményei. Későbbi szilárd állapotához viszonyítva a Föld még bugyborékoló, folyékonyabb állapotban volt. Ezekben az időkben, amikor az emberi lélek az anyagban megtestesült, ezt az anyagot sokkal nagyobb mértékben magához tudta igazítani, mint később. Hogy a lélek ma férfi vagy női testet ölt magára, az annak a következménye, hogy a külső földi természet fejlődése valamelyiket rákényszeríti. Amíg az anyagok nem szilárdultak meg, a lélek kényszeríthette rá ezekre az anyagokra saját törvényeit. Testét saját lényének lenyomatává tette. Amikor azonban az anyag megszilárdult, a lélek kénytelen volt azokhoz a törvényekhez alkalmazkodni, amiket a külső földi természet vésett ezekbe az anyagokba. Amíg a lélek uralkodott az anyagon, testét nem alakította sem hímneművé, sem nőneművé, hanem egyidejűleg mindkét nembeli tulajdonságokkal felruházta. Mert a lélek hímnemű és nőnemű is egyben mindkét jelleget magában hordja. Hímnemű eleme azzal rokon, amit a Föld külső alakulása oda vezetett, hogy a test egyoldalúan képződött ki. A férfi test olyan alakot öltött, amit inkább az akarati elem határoz meg, a női viszont inkább a képzelet lenyomatát viseli. Ezért van tehát, hogy az androgyn egyszerre hím és nőnemű lélek egynemű hím vagy nőnemű testben él. A test tehát a fejlődés folyamán a külső földi erők hatására olyan formát öltött, hogy a lélek már nem volt képes ebbe a testbe egész belső erejét beleömleszteni. Erejéből valamennyit vissza kellett tartani a saját belsejében, csak egy részét tudta a fizikai testbe árasztani. Ha követjük az Akasha krónikát, a következőket látjuk: egy régi korban emberi formák jelennek meg előttünk, amelyek lágyak, képlékenyek és egészen mások, mint a későbbiek. A férfi és női jelleg egyaránt megvan még bennük. Az idők folyamán megsűrűsödnek az anyagok. Ettől kezdve az emberi test kétféle formában jelenik meg, amelyek közül az egyik a későbbi férfi, a másik a későbbi női alakhoz válik hasonlóvá. Amikor ez a különbség még nem lépett fel, bármelyik ember létrehozhatott önmagából egy másikat. A megtermékenyítés nem külső folyamat volt, hanem magában az emberi test belsejében játszódott le. Azzal, hogy a test hím vagy nőneművé vált, elvesztette ennek az önmegtermékenyítésnek a lehetőségét. Ahhoz, hogy új embert hozzon létre, együtt kellett működnie egy másik testtel. A nemek különválása akkor következik be, amikor a Föld bizonyos sűrűségi állapotot ér el. Az anyag sűrűsége leköti a szaporodási erők egy részét. A másik résznek pedig, amely még hatékony, egy másik ember ellentétes erői által való kiegészítésre van szüksége. A lélek azonban a férfiban és a nőben egyaránt meg kell, hogy tartsa korábbi erőinek egy részét önmagában. Ezt a részt nem tudja felhasználni testiségének külvilágában. Az erőknek ez a része most az emberi benső felé irányul. Nem tud kifelé hatni, így felszabadul belső szervek képzése céljára. Itt fontos momentum lép be az emberiség fejlődésébe. Korábban azt, amit ma szellemnek nevezünk, a gondolkodás képessége, nem talált magának helyet az emberben. Nem létezett ugyanis olyan szervünk, amelyben működhetett volna. A lélek minden erejét kifelé használta fel, testének felépítésére. Most azonban az a lelki erő, amely kifelé nem került felhasználásra, összekapcsolódhatott a szellemi erővel, és ebből a kapcsolatból fejlődtek ki a testben azok a szervek, amelyek révén az ember később gondolkodó lénnyé vált. Így tehát az ember azoknak az erőknek egy részét, amelyeket azelőtt arra használt fel, hogy magához hasonló lényeket hozzon létre, most saját lénye tökéletesítésére fordíthatta.
Az az erő, amellyel az emberiség gondolkodó agyat formált magának, ugyanaz, mint amellyel az ember a régebbi időkben megtermékenyítette önmagát. A gondolkodást az egyneműség árán vásárolta meg. Azáltal, hogy az emberek már nem önmagukat, hanem kölcsönösen egymást termékenyítik meg, produktív erőik egy részét befelé fordíthatják és gondolkodó teremtményekké válhatnak. A férfi és női test kifelé egyaránt a lélek tökéletlen megjelenési formája, de ezáltal befelé tökéletesebb teremtményé válik az ember. Ez az átalakulás nagyon lassan, fokozatosan történt. Csak lassan, fokozatosan jelentek meg a régi kétnemű emberformák mellett az új, egynemű formák. Az is egyfajta megtermékenyülés, ami az emberben akkor ment végbe, amikor szellemi lénnyé vált. A belső szerveket, amelyeket a fölösleges lelki erő most már felépíthetett, a szellem termékenyítette meg. A lélek önmagában kettétagolt, hímes nőnemű. A régi időkben így alakította ki testét is. Később már csak úgy tudta kialakítani fizikumát, hogy külsőleg egy másik testtel működött együtt, és ezáltal képessé vált arra, hogy befogadja a szellemet. Az ember ettől kezdve külső testét illetőleg kívülről termékenyült meg, bensőjét illetőleg pedig belülről, a szellemtől. Azt mondhatjuk, hogy a férfi testnek női lelke, a női testnek férfi lelke van. Az embernek ezt a belső egyoldalúságát a szellem által való megtermékenyülés egyenlíti ki. A szellem által való megtermékenyülés folytán kétneművé válik a férfi lélek a női testben, és a női lélek a férfi testben. Így bár a férfi és a nő külső alakjukat tekintve különbözőek, a lelki egyoldalúság mindkettőjük belsejében harmonikus egységgé egészül ki. Belsőjükben egy egységbe olvad össze a szellem és a lélek. A nőben lévő férfi lélekre a szellem nőiesen hat, s így egyszerre hím és nőneművé teszi. A férfiban lévő női lélekre a szellem férfiasan hat, s így azt ugyancsak hím és nőneművé teszi. Az ember kétneműsége a külső világból, ahol a lemúriai kor előtt volt meg, az ember belsőjébe vonult vissza. Látjuk, hogy az ember magasabbrendű belső része se nem férfi, se nem nő. De a belső egyöntetűség a nőnél férfi lélekből, a férfinál pedig női lélekből származik. A szellemmel való egyesülés hozza létre végül az azonosságot, de hogy az azonosság előtt különbözőség állt fenn, ebben az emberi természet egyik titka rejlik. Ennek a titoknak a megismerése minden okkult tudomány számára nagy jelentőségű, mert az élet fontos rejtélyeihez adja meg a kulcsot. Egyelőre azonban nem szabad fellebbentem azt a fátylat, amely ezt a titkot elfedi. Így fejlődött a fizikai ember kétneműből egyneművé, így vált szét férfivá és nővé. És ezáltal vált az ember olyan szellemi lénnyé, amilyen ma. Nem szabad azonban azt hinnünk, hogy a Földdel nem álltak már azelőtt is kapcsolatban megismerő lények. Ha az Akasa krónikát követjük, minden esetre azt látjuk, hogy az első lemúriai időkben a későbbi fizikai ember kétneműsége folytán még egészen más lény volt, mint az, amit ma embernek nevezünk. Érzéki észleleteihez nem tudott gondolatokat kapcsolni, nem gondolkodott. Ösztönösen élt. Lelke pusztán ösztönökben, vágyakban, állati kívánságokban, stb. Nyilvánult meg. Tudata álomszerű volt, tompaságban élt. De ezek között az emberek között még más lények is éltek. Természetesen ezek is kétneműek voltak. A földfejlődés akkori állapotában ugyanis nem jöhetett létre férfi vagy női emberi test. Ehhez még nem voltak meg a külső feltételek. Ezek az említett más lények viszont kétneműségük ellenére is szert tudtak tenni megismerésre és bölcsességre. Ez azért volt lehetséges, mert ők egy még régebbi múltban egészen másfajta fejlődésen mentek keresztül. Az ő lelkük számára lehetségessé vált a szellem által való megtermékenyülés anélkül, hogy az emberekhez hasonlóan ki kellett volna várniuk a fizikai test megfelelő belső szervének kifejlődését. A mai ember lelke csak a fizikai agy segítségével tud gondolkodni arról, amit fizikai érzékszervei által kívülről kap. Így hozta ezt magával az ember lelki fejlődése. Az emberi léleknek várnia kellett az agy megjelenéséig, amely közvetítő lett közte és a szellem között. Enélkül a kerülőút nélkül, a lélek szellem nélkül maradt volna. Megállt volna az álomszerű tudat fokán. Másképp volt ez az említett ember feletti lényeknél. Az ő lelkük már fejlődésük korábbi fokozatain olyan szellemi szerveket fejlesztett ki, amelyeknek nem volt szüksége semmiféle fizikai közvetítőre ahhoz, hogy a szellemmel kapcsolatba lépjenek.
Megismerésüket és bölcsességüket érzékfeletti úton szerezték. Az ilyen megismerést intuitív megismerésnek nevezzük. A mai ember fejlődésének egy későbbi fokozatán fog eljutni ehhez az intuícióhoz, ami majd lehetővé teszi számára, hogy az érzékek közvetítése nélkül lépjen érintkezésbe a szellemmel. Előbb meg kell, hogy tegye kerülő útját az érzéki anyagiságba. Ezt a kerülőutat úgy nevezik, hogy az emberi lélek alászállása az anyagba, vagy közismert kifejezéssel élve a bűnbeesés. Korábbi fejlődésük másfajta jellege folytán az említett ember feletti lényeknek viszont nem kellett alászállniuk. Mint hogy lelkük már magasabb fokot ért el, tudatuk nem álomszerű, hanem belsőleg világos volt. Megismerésüket és bölcsességüket olyan tisztánlátás útján kapták, amelynek nem volt szüksége érzékszervekre. A bölcsesség, amely szerint a világ felépült, közvetlenül sugárzott lelkükbe. Ezáltal a még tompaságban élő fiatal emberiség vezetőivé válhattak. Egy ősrégi bölcsesség hordozói voltak, amellyel megértéséhez az emberiség az említett kerülőúton még csak most küzdi fel magát. Attól, amit embernek nevezünk, abban különböztek, hogy a bölcsesség úgy sugárzott le rájuk, mint ránk a napfény, mint felülről jövő ingyenes adomány. Az ember helyzete más volt. Neki érzékeinek és gondolkodó szervének munkájával kellett megszereznie a bölcséget. Nem kapta meg ingyen adományként. Vágynia kellett rá. Csak ha benne élt az emberben a bölcsesség iránti vágy, akkor vívta ki azt magának, érzékszerveinek és gondolkodó agyának munkájával. Így hát új ösztönnek kellett a lélekben felébrednie, a bölcsesség iránti vágynak, kívánságnak. A lélek korábbi fokozatain ez a vágy még nem lehetett meg az emberben. Ösztönei csak annak alakítására irányultak, ami külsőleg öltött formát, ami mint álomszerű élet játszódott le benne, de nem a külvilág megismerésére, nem a tudásra, csak a nemek különválásával jelent meg a tudásra irányuló ösztönző erő. Az ember feletti lények éppen azért ismerték meg a bölcsességet tisztánlátás útján, mert bennük nem volt meg az iránta való vágy. Megvárták, amíg a bölcsesség beléjük sugárzik, mint ahogy mi megvárjuk a napfényt, amit mi magunk éjszaka nem tudunk létrehozni, de amely reggel magától eljön. A tudás iránti vágyat éppen az hozza létre, hogy a lélek belső szerveket, agyat stb. Alakít ki, amelyek által a tudást megszerzi magának. Ez annak a következménye, hogy a lelki erők egy része már nem kifelé, hanem befelé irányulóan működik. Az ember feletti lények azonban, akik nem osztották így meg lelki erejüket, lelkük teljes energiáját kifelé irányítják. Nekik tehát kifelé irányulóan a szellem által való megtermékenyülés céljára rendelkezésükre áll az az erő is, amit az ember befelé fordít megismerési szerveinek felépítésére. Az erő, amit az ember egy másik emberrel való együttműködés céljából kifelé irányít, a szeretet. Az ember feletti lények egész szeretetüket kifelé irányították, hogy lelkükbe beáradhasson a világbölcsesség. Az ember azonban, mivel erőinek csak egy részét irányíthatta kifelé, érzéki lett, és ezáltal szeretete is érzékivé vált. Elvonta a külvilágtól lényének azt a részét, amit saját belső felismerésére fordított. Ebből adódik az, amit önzésnek nevezünk. Az ember, amikor fizikai testében férfivá és nővé vált, lényének csak egyik részével tudott odaadó lenni, másik részével elkülönült az őt körülvevő világtól. Önzővé vált. Önző lett a kifelé irányuló működése, és önző lett a belső fejlődésre irányuló törekvése. Azért szeretett, mert vágyódott, és azért gondolkodott, mert ugyancsak vágyódott, tudni illik a tudásra. Amíg a gyermek ilyen önző emberekkel szemben az ember feletti vezetők önzetlen, mindent és mindenkit szerető lények voltak, lelkük, amely nem lakott férfi vagy női testben, maga is androgyn volt. Ők tehát vágy nélkül szerettek. Így szeretett az ember ártatlan lelke is a nemek szétválása előtt, de mert alacsony fokon állt, álomtudata volt, álé, nem tehetett szert megismerésre. Az ember feletti lények lelke bár ugyanígy szeretett, magasabb fokú fejlettsége folytán a megismerésre is képes volt. Az embernek át kell mennie az önzésen, hogy egy magasabb fokon, de akkor már teljesen világos tudattal eljusson az önzetlenséghez. Az ember feletti lényeknek, a nagy vezetőknek az volt a feladata, hogy saját jellegüket, a szeretetet belevéssék a fiatal emberiségbe. Ezt a lelki erőknek csak annál a részénél tudták megtenni, ami kifelé irányult. Így jött létre az érzéki szerelem. Ez tehát nem más, mint a lélek férfi vagy női testben való működésének kísérő jelensége.
Az érzéki szerelem a fizikai emberfejlődés erejévé vált. Ez a szerelem az, ami a férfit és a nőt mint fizikai lényt egymáshoz vezeti. Ez a szerelem az alapja a fizikai emberiség előrehaladásának. Az említett ember feletti lényeknek csak e fölött a szerelem fölött volt hatalmuk. Az ember lelki erőinek az a része, amely befelé irányult, hogy az érzékek kerülő útján tudást hozzon, kivonta magát az ember feletti lények hatalma alól, akik maguk sohasem szálltak le odáig, hogy ilyen belső szerveket fejlesszenek ki. A kifelé irányuló ösztönt azért tudták szeretetbe öltöztetni, mert a kifelé ható szeretetet, mint saját lényüket hordozták magukban. Ez szakadékot teremtett köztük és a fiatal emberiség között. A szeretetet egyelőre érzéki formájában bele tudták plántálni az emberbe, de tudást nem tudtak adni neki, mert saját megismerésük sohasem járt azoknak a belső szerveknek a kerülő útján, amelyeket az ember épített ki magának. Nem tudták olyan nyelven beszélni, amit egy aggyal rendelkező lény megérthetett volna. Bár az ember említett belső szervei csak a földfejlődésnek azon a fokán váltak éretté a szellemmel való érintkezésre, ami a lemúriai kor közepére esik, de kezdetleges alapjuk már a fejlődésnek sokkal korábbi szakaszában kialakult. Fizikai megtestesüléseken ugyanis már az ezt megelőző időkben is átment a lélek, még ha nem is a Földön, hanem más égitesteken élt megsűrűsödött anyagban. Az erre vonatkozó részletekre csak később térhetünk ki. Most csak annyit, hogy a földi lények korábban más planétán éltek, és az ottani körülmények között fejlődtek olyanná, amilyenek akkor voltak, amikor a Földön megjelentek. Az előző planéta anyagait mint egy ruhát levetették, és az ott elért fejlődési fokon álló tiszta lélekcsírákká váltak, azzal a képességgel, hogy érzeteik és érzéseik stb. Legyenek, röviden, hogy azt az álomszerű életet éljék, ami még földi létük első fokozatain is jellemző volt rájuk. Az ember feletti lények, akik a szeretet terén vezetőiként működtek, már az említett planétán is olyan tökéletesek voltak, hogy nem kellett leszállniuk odáig, hogy kialakítsák magukban a szóban forgó belső szervek alapjait. De voltak más lények is, akik még nem jutottak el arra a szintre, ahol a szeretet vezetői tartottak. Ezek az előző planétán még inkább az emberek közé számítottak, de már előttük jártak. Így a földképződés kezdetén előbbre voltak ugyan az embereknél, de még azon a fokon álltak, hogy a megismerésre belső szervek útján kellett szert tenniük. Ezek a lények különleges helyzetben voltak. Túl voltak már azon, hogy a fizikai női vagy férfi emberi test fokozatán átmenjenek, de ott még nem tartottak, hogy a szeretet vezetőihez hasonlóan teljes tisztánlátás útján hathassanak. Szeretett lények még nem, emberek már nem lehettek. Így csak az volt számukra lehetséges, hogy félig ember feletti lényként, de az emberek segítségével folytassák fejlődésüket. Az aggyal rendelkező lényekhez olyan nyelven tudtak szólni, ami azok számára teljesen érthető volt. Ezáltal a befelé fordult emberi lelki erőkre hatottak, amelyek így kapcsolódni tudtak a megismeréssel és a bölcsességgel, így jelent meg először emberi jellegű bölcsesség a Földön. Ezzel az emberi bölcsességgel táplálkozhattak aztán az említett félig ember feletti lények, hogy ők maguk elérjék azt, ami tökéletességükhöz még hiányzott. Ők voltak tehát az emberi bölcsesség felkeltői, ezért fényhordozóknak, Lucifer nevezik őket. Kétféle vezetője volt tehát a gyermeki emberiségnek, a szeretet és a bölcsesség lényei. A szeretet és a bölcsesség közé volt az emberi természet befogva, amikor ezen a földön jelenlegi formáját felvette. A szeretet lényei fizikai fejlődését ösztönözték, a bölcsesség lényei pedig belső lényének tökéletesedését. A fizikai fejlődés során generációról generációra halad az emberiség, új törzseket és fajokat alkot. A belső fejlődés során az egyes emberek haladnak a belső tökéletesedés útján, tudósok, bölcsek, művészek, technikusok stb. Válnak belőlük. A fizikai emberiség fajról fajra halad, fejlődése során mindegyik faját örökíti a következőre érzékekkel észlelhető tulajdonságait. Itt az átöröklés törvénye uralkodik, a gyerekekben megvannak apáik fizikai jellemvonásai. Ezen túlmenően azonban van egy lelki-szellemi tökéletesedés is, ami csak magának a léleknek a fejlődése útján történhet. És ezzel elérkeztünk a földi léten belüli lelki fejlődés törvényéhez. A lelki fejlődés a születés és halál titkával és törvényével áll kapcsolatban, amiről még szintén beszélni fogunk.